Sziasztok! Engem egy színes kijelzővel nagyon könnyen meg lehet venni, úgyhogy ez a videó akár itt véget is érhetne, hogy nézzétek, milyen szép színes kijelzőjű gépem van, de hát természetesen nem ennyi lesz ez a videó. Hiszen mivel a bevont elektródás hegesztés egyáltalán nem csak a kezdőknek való, ezért természetesen léteznek olyan gépek is, amelyeknek a képességei túlmutatnak általában a kezdők viszonylag egyszerű igényein. Ez a gép is ilyen, ez a Weldinger profi szériájából, vagy profi szériájába tartozik. 200 ampere maximum hegesztőáramot tud, állítható rajta a Hot Start és az ArcForce, kibekapcsolható VRD-je van. Ebben a videóban ezt a gépet fogjuk közelebbről megnézni, már csak azért is, mert a jövőben ez lesz itthon a bevont elektródás gépem. Tartsatok velem! Néhány napja már kibontottam és nézegettem, úgyhogy most dobozbontás nem lesz, de hát igazából minek is. De azért megmutatom, hogy mi van az alapkészletben, hát ez nem tartalmaz felesleges dolgokat, van hozzá egy ilyen elfogadható minőségű salakoló kalapács, ez már tényleg alkalmas arra, amire való. Megvan egy ilyen nagyon egyszerű kis válpánt, amit ide a gép elején meg a hátulján lévő két kis műanyag fülbe be lehet rögzíteni, és akkor lehet vállon vinni a gépet, hogyha például egy létrára felmászva akarsz hegeszteni, akkor ez egy hasznos dolog. Én most nem raktam rá, mert egyébként, hogyha viszont nem akarja az ember a vállán cipelni, akkor viszont ez útba van szerintem ez a pánt, hogyha így mindenfelé lóg, de nagyon egyszerűen rá lehet rakni, és hogyha kell, akkor majd fogom használni, de alapból én nem tartom rajta. És hát ezen kívül tulajdonképpen magát a gépet tartalmazza a készlet, és az elektróda fogós munkakábelt és a testcsipeszes vagy testcsipeszes kábelt. Mindkettő 4 méter hosszú, ezt nem spórolták el. Igazság szerint én ezért sem raktam rá a válpántot, mert ez a 4 méternyi kábel azért ez elég hosszú ahhoz, hogy elég sok helyre elérjen anélkül, hogy a gépet mozgatni kellene. Ugye maga a test kábel az is 4 méter hosszú, és mind a kettő 16 négyzetmilliméter vezetőkeresztmetszetű tiszta réz kábel. Az, hogy rézből van, az igazából jó, sok esetben olcsó gépeknél még azt is elsporolják, és ilyen rezezett alumínium szálakból készült kábelt használnak, az alumínium vezető képessége jóval rosszabb, mint a rézé, és ezért ugyanolyan vezetőkeresztmetszet mellett aznak nagyobb az ellenállása, jobban melegszik, hamarabb tönkre megy. Ennek réz kábele van, hát ennél a 16 négyzetmilliméternél szerintem azért a 200 amperes maximális teljesítményhez lehetne egy kicsit combosabb, mondjuk legalább egy 25 vagy 30 négyzetmilliméteres, de igazából ez a 16-os is elég, már csak azért is, mert a 200 amperes hegesztőáramot azt ez a gép sem tudja az idő 100%-ában, azt hiszem 130 amper az, amivel 100%-os hatékonysággal lehet hegeszteni, tehát akár egy huzamban folyamatosan. 200 ampernél már néha pihenőidőket is kell tartani, szóval valószínűleg ez a kábel elégséges hozzá, meg hát ugye maga a kis gép, az ilyen igazán kicsi kis bevont elektródás inverterekhez képest, ugye a Weldingernél is van egy sárga 140 amperes, azt hiszem az 47 000-be kerül. Ahhoz képest ez egy kicsivel nagyobb, meg egy kicsivel nehezebb, nyilván egyszerűen egy nagyobb teljesítményű gépről van szó, de látod, hogy még ez is ilyen meglehetősen kicsi, azt hiszem 3 kg a leírása alapján, és most gyorsan megmutatom, 25 x 12 x 17 centi, tehát valójában ez is egy ilyen kis picike, könnyen hordozható, bárhol elférő kis gépecske. Az elektródafogó meg a testcsipesz is egy ilyen alap kategória, de abból már egy ilyen normális
alapminőségi, jó minőségű bakelit bevonattal, elég erős a rugója is, meg ez a csipesz is egy ilyen normális vastagságú lemezből van hajlítva, és látod ott belül ilyen lapos réz vezetővel össze van kötve a két oldala, hogy mind a két oldalon, és itt maga az érintkező része is részből van, tehát ilyen szempontból nem lesz vele gond. Persze a bekapcsoló az ennek is a hátulján van, én ezt már nagyon sokszor sok géppel kapcsolatban mondtam, hogy nem igazán értem, hogy miért nem lehet a gépek elejére rakni a bekapcsolót, de egy ilyen kicsinél ez nem is számít. Az más kérdés, hogy annak a nagynak ott is a hátulján van, ott nyújtózkodni kell az asztalon keresztül. Na mindegy, a lényeg, hogy mivel ugye ez egy bevont elektródás gép, hát ugye csak áramerősséget lehet rajta állítani, a bevont elektródás hegesztésnél feszültséget nem állítunk, ennek megfelelően egy ilyen tekerőgomb van rajta, amivel 200 amperig állítható a hegesztőáram, és hát segítségképpen azt is mutatja a kijelzőn, hogy mekkora az a hegesztendő anyag vastagság, a munkadarab vastagság, amit szerinte ezzel az áramerősséggel hegeszteni lehet, vagy érdemes, tehát azt is lehet, hogy itt a hegesztendő anyagvastagságot nézed, és az szerint választasz áramerősséget, szerinte egy 3 mm-es anyagvastagsághoz 123 amper stimmel, illetve az ehhez tartozó elektróda vastagságot, maghúzal átmérőt is mutatja, tehát ezeket ugye külön nem állíthatók, az áramerősséget állított, de a hozzá passzoló anyagvastagságot, illetve elektroda maghúzal átmérőt is kijelzi. Tulajdonképpen ez szerint a két paraméter szerint is lehet állítani a hegesztőáramot, és akkor itt ezen a négyzet alakú részen pedig mutatja az állítható funkciókat. Ugye az MMA az a bevont elektródás hegesztés, azon vagyunk, ennek a tekerőgombnak a megnyomásával lehet tovább lépni, itt tudunk átlépni a hot startra, ami 10 fokozatban 0 és 10 között állítható. A következő az Arc Force, ami szintén 0 és 10 között állítható, és a következő pedig a Lift TIG, tehát AVI funkció. Nyilván, ahogy minden bevont elektródás inverter, ugye ez is tud AVI-t, de csak a koppintós ívgyújtással, és ott pedig szintén csak az áramerősség állítható. És ezen kívül pedig itt a tekerőgomb hosszanti nyomva tartásával a VRD az kibe kapcsolható, és így pedig visszakapcsolódik. Azt meg, hogy mi a hot start, az Arc Force és a VRD, azt, hogyha már ilyen komolyabb tudású, több állítási lehetőséget kínáló gépet keresel, akkor lehetséges, hogy tudod, ha nem, akkor csak néhány szóban gyorsan elmondom, de majd mindjárt a hegesztés során ki is próbáljuk, be is mutatom, hogy melyik mit csinál, és hogyha levesszük a legkisebbre, illetve feltekerjük a legnagyobbra, akkor a hegesztésben milyen különbséget látunk. Szóval nagyon röviden, a hot start egy olyan funkció a bevont elektródás hegesztésnél, hogy a gép automatikusan az ívgyújtás pillanatában a legelején egy kicsit megemeli a hegesztőáramot a beállítotthoz képest, hogy az ív minél könnyebben létrejöjjön, az ívgyújtás könnyen megtörténjen, ez csak egy nagyon rövid ideig tart, és utána visszaáll a beállított értékre, és ennek a mekkorasága, hogy a beállított értékhez képest mennyit növeljen rajta a gyújtás pillanatában, ez állítható a hot start állíthatóságával, hiszen amúgy az egyszerűbb bevont elektródás invertereknél most már szinte mindegyiknél van hot start funkció, de ez jellemzően nem állítható az olcsóbb gépekben, hanem egy ilyen közepes értékre van állítva, ami az esetek többségében jó, de igazából különböző szituációkban
más más érték lehet az ideális, tehát mondjuk egy nagyon hideg környezetben egy hideg munkadarab, hideg elektróda esetén valamivel nagyobb hot start segítés lehet az ideális, melegben már bejáratott, nem teljesen új elektródával, meleg elektródával valamivel kisebb lehet az ideális, felesleges, hogyha túl nagy a hot start értéke, és ennél a gépnél már ez is a szituációhoz és az ember ízléséhez mérten beállítható. Az ArcForce pedig egy olyan funkció, ami a hegesztés folyamata során, közben segít. Ez is a kisebb tudású invertereknél is most már szinte mindegyiknél van, de szintén nem állítható az egyszerűbb gépeknél, hanem egy ilyen közepes értékre, vagy inkább a fölé egy magasabb értékre szokták beállítani, mert jellemzően az olcsóbb kis gépeket kezdők szokták vásárolni, és nekik előnyösebb, hogyha gyárilag egy magasabb értéken van az ArcForce, ami mit csinál? Azt csinálja, hogy a hegesztés során a beállított hegesztő áramhoz képest fölfelé és lefelé is egy kicsit el tud térni, folyamatosan figyeli a hegesztés során az ívhozt, és ennek megfelelően egy picit ráad a hegesztő áramra, vagy picit elvesz, hogy az ív stabil maradjon, ezzel segíti a hegesztőt, hogyha az nem teljesen tudja a munkadarabtól ugyanolyan távolságra vezetni az elektróda végét, és ezért az ív hossza nem mindig egyforma. Ez a funkció, ez segít abban, hogy ennek ellenére az ív stabil maradjon, de azért az egyszerűbb gépeknél sokszor olyan magasra állítják ezt gyárilag, hogy az már túl sok, úgymond minden áron ragaszkodik a gép az ívhez már olyankor is, amikor nem kéne, és hát valójában ez is a különböző szituációkban nedvesebb, hidegebb, szárazabb, melegebb, stb. Környezetben más érték lehet az ideális, ezért hogyha valaki igazán komolyan gondolja a bevont elektródás hegesztést, akkor jobb egy olyan gép, amin ez a funkció, ennek az erőssége is állítható, ahogy ezen is. És a harmadik pedig a VRD, az pedig a Voltage Reduction Device, tehát a feszültségcsökkentő berendezés, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy ugye hát valójában a bevont elektródás gépeknél alapból, amikor nem hegesztesz, akkor is az elektróda végén van egy valamekkora üres járati feszültség, ez jellemzően 60 és 80 volt között szokott lenni, az már azért nem játék, tehát azért egy ilyen 80 voltot, hogyha az ember megkap a testébe, akkor az már problémákat is okozhat, és ezért létezik ez a VRD, amelyet, hogyha bekapcsolsz, akkor olyankor, amikor éppenséggel az ív nem aktív, hanem csak így alapból áll, úgymond a gép, de be van kapcsolva, akkor ilyen 20-30 volt körüli értékre lecsökkenti a nyugalmi feszültséget. Kérdezhetnéd, hogy oké, de akkor alapból miért nincs ez, és mi értelme van annak, hogy ez kibekapcsolható legyen? Hát vannak olyan szituációk, amikor előnyösebb, hogyha ez a VRD nincs bekapcsolva, amikor ilyen nehezebb ívgyújtási szituációkban, hidegebb környezetben, vagy olyan szituációban, amikor valamiért nehezebb az ívgyújtás, olyankor előnyösebb, hogyha ez nincs bekapcsolva, és alapból az üresjárati feszültség az ez a 60-80 volt az elektróda végén, olyankor gyorsabban reagál, könnyebben gyúlik az ív, de akkor, amikor mondjuk egy ilyen nedvesebb környezetben, vagy ilyen zárt helyen, ahol nagyon sok a különböző fém dolog, amihez hozzáérhetsz, vagy ilyesmi, ott viszont előnyösebb, biztonságosabb, hogyha be van kapcsolva, és ez a gép megadja a lehetőséget arra, hogy a felhasználó eldönthesse, hogy ki vagy bekapcsolva akarja ezt tartani. Na de jöjjön végre a hegesztés, kétféle elektródát is fogunk használni, nekem a kedvencem az ESAB Goldrox, de egyébként a Panelektroda R23-mal is teljesen jó tapasztalataim vannak, úgyhogy mind a kettővel ki fogjuk próbálni a gépet, mind a 2,5 mm maghúzal átmérőjű. Hogyha egyféle elektródát veszel otthonra, akkor szerintem ez a maghúzal átmérő lehet az ideális, mert ezzel, hogy óvatosan bár, de 2 millis falvastagságú anyagokat is lehet hegeszteni, viszont a már vastagabbakhoz is megfelel. Na és nekem azért is előnyös lesz ez a
2,5 millis maghúzalátmérőjű elektróda, mert most az egyszerűség kedvéért egy ilyen 3 mm-es falvastagságú 35x35-ös zárt szelvényből fogok néhány darabot vágni a kipróbáláshoz, illetve a bemutatóhoz. Gyorsan levágom ezeket. I'm in the riot mode, mind overloaded, coded and broken. I'm smoking the voltage, approaching the moment. Explosions are spoken, I'm croaking the omen. I'm open, awoken, my circuits are choking. I'm slicing the motion, is bolting the sanity stolen. Speed in the marrow, venom and tone. I'm the glitch in the system that cracked the throne. I run through the beat like a cyclone, blown too fast for the past and I blast through zones. Fire in the nerve when the thoughts ignite. Shockwave burst when I strike the night. Mind so bright it'll race his sight. I bite the beat like a hybrid fight. Let me cut with a rip and flip and spit and sink and split second shot. Na, azt remélem senkinek nem kell már mondanom, mert már annyi videóban mondtam, hogy normális védőfelszerelés, illetve ruházat nélkül senki ne álljon neki hegeszteni. A ruházat az minimum a tiszta pamutanyagú felső és alsó ruházat, egy bőr, cipő, bakancs, hogy ne tudjon belemenni a conder, főleg a bevont elektródás hegesztésnél tudnak nagyméretű, ilyen olvadt salakcseppek fröcsögni, ami elég komoly égési sérüléseket tud okozni, úgyhogy minimum a tiszta pamut ruha, vegyél egy normális hegesztőkesztyűt, az ilyen textiles hátuljú munkáskesztyű nem jó, mert a bőr része ugyan nem fog egyből átégni, de ezen a textil részen itt simán átég a conder, és az beleég a bőrödbe is, szóval egy normális hegesztőkesztyűt 2-3 ezer forintért már lehet venni, azon ne spórolj, meg hát természetesen egy pajzs, egy automata pajzs, az is 5-6 ezer forinttól indul, nyilván ez nem olyan, ez egy komolyabb, de 5-6 ezerért, ha veszel egy automata pajzsot, az kezdésnek már jó. Na, most először még én sem hegesztettem ezzel a géppel egy centit sem, úgyhogy először csak egy sima sarokvarratot megpróbálok csinálni, a beállításokat. Azt mondja, hogy anyagvastagságunk 3 mm, ahhoz szerint egy 120 amper, hát nem tudom, nézzünk egy 110-et így kezdésnek, 2,5 mm-es Goldrox. Ez a 110 is sok volt. Nézzük egy 100-zal. Na, 80 amper. Teljesen jó. Most ugyanezt megcsináljuk az ER23-mal is. Nekem az a tapasztalatom, hogy az egy nagyon picit, általában nagyobb áramerősséget kíván, majd mindjárt kiderül. Rock like a time warp clock. Venom in the talk when the neurons knock. I crack the code like a crook
get locked, I accelerate fate with a razor rate, detonate hate when I oscillate. I navigate space in a volatile state. My brain vibrate like a tidal quake. I'm the phantom in a digital storm. Thoughts transform in a violent form. Speed so warm it can melt the norm. Mind too wide to ever conform. I break rhythm like a weaponized storm burst. Head first, unrehearsed, every line cursed. I reverse the verse till the beat disperse. Heart rate burst and the blood rehearse. I'm a shadow in the matrix with a manic grin. Blades in the tongue when the flows begin. I bend your spin with a venomous twin. Every syllable sin when the storm kicks in. I flicker like a quantum spark. Mind too dark for the landmarks. I leave my mark like a war. Annyit már most le tudok szűrni, hogy az áramerősséget egy kicsit túl nagyot ajánl, tehát ő itt a 3 mm-es anyagvastagsághoz 120 ampert ajánlott, hát az nagyon sok. Láttad, hogy mindkét fajta elektródával ez a 80 amper körüli áramerősség lett az ideális, hát szerinte ez 2 mm-es anyaghoz, 2 mm maghozzalátmérő elektródához való. Ezt egy kicsit alulbecsüli, de igazából a bevont elektródás hegesztésnél mindig az a szabály, hogy próbálgatni kell, az adott elektróda, az adott anyag, az adott környezeti hőmérséklet, meg még egy csomó minden befolyásolja, próbálgatni kell, hogy az adott szituációban mi az ideális áramerősség, és azzal kell hegeszteni. Úgyhogy ez ilyen. Na most megmutatom akkor mi a különbség, én is kíváncsi vagyok, hogy ennél a gépnél mekkora különbséget okoz. A hot start most letekerem nullára, és akkor marad a 80 amper áramerősség. Most nézzük, hogy mi történik. Hát az ívgyújtás továbbra is teljesen könnyű. Most megnézzük, hogy mi van akkor, hogyha feltekerem 10-re. Látszik is, hogy az elején, az első pillanatban, hogy szétfröcsög, így nagyon-nagyon, én nem tudom mennyivel nyomhatja fel ilyenkor, de nagyon látszik, hogy az elején egy fél másodpercig sokkal nagyobb áramerősséget küld rá, és így szétfröcsög az anyag. Hát ez ilyenkor egy meleg anyagnál, meleg elektródánál egyáltalán nem indokolt. Ez, én nem tudom, télen vagy nagy anyagvastagságoknál lehet indokolt, szóval de szemmel látható a különbség a kettő között. Én azt mondom, hogy így meleg elektródánál még ez az 5-ös állás is szerintem sok. Én most magamnak egy 3-ason hagyom, és akkor most nézzük meg az Arc Force-t, hogy mi van akkor, hogyha ugye leveszem nullára. Az áramerősség marad 80-on, megfordítom az anyagot, hogy itt majd látszon. Itt most eltávolítom, így nagyon sokáig igyekszik megtartani az ívet, tehát nem tudom a kamerán mennyire látszott, hogy így elhúztam ilyen 1,5 centire az elektróda végét a munkadarabtól, és még akkor is megtartotta az évet, pedig most volt nullán az Arc Force. Most 10-re rakom. Nézzük, hogy akkor mi történik. Na, igazság szerint ilyen szempontból, abból a szempontból nem látszott a különbség, hogy nem veszített el az ívet akkor se, hogyha elhúztam messzebbre. Olyan szempontból viszont látszik, hogy az első az ilyen hullámosabb lett a varrat, a másodiknál viszont így végig eléggé egyenletesnek tűnik, tehát valahogy úgy tűnik a számomra, most ennyi próbából egyébként
messze menő következtetéseket levonni nem biztos, hogy megalapozott, de nekem minden esetre úgy tűnik, hogy ez a varrat annak ellenére, hogy ugyanúgy elhúzkodtam közbe az elektróda végét a munkadarabtól, egyenletesebb lett a második. Itt látszik a felső sor, az volt az első, amikor nullára volt állítva az ArcForce, és ott látszik, hogy ott például ott így elvékonyodik, nem egyenletes a varrat, a második pedig végig egészen egyenletesnek tűnik, pedig azt is ugyanúgy elhúzkodtam. Én azt mondanám azért ennyiből, hogy látszik, hogy van hatása, egyenletesebben igyekszik tartani az ívet. Ja, meg még valami, hát nyilván akkor kellene prezentálni valahogy a 200 ampert. Nem tudok nagyon mit kitalálni, most a legvastagabb elektróda, ami itthon van, az egy ilyen 3,2 milli maghuzalátmérőjű elektróda. Előszedtem egy ilyen Hagerenda szelvényt, ennek több mint 10 mm az anyagvastagsága, húzok rá egy varratot 200 amperrel, aztán meglátjuk, hogy mi történik. Azt biztos látni fogjuk, hogy a gép tudja, de egyébként miért ne tudná. De ez nagyon sok, tehát ez nem tudom, ez ilyen 15 mm anyagvastagság fölötti, nem tudom, meg 5-ös, igazából ehhez már kb. 5 mm maghuzalátmérőjű elektróda kéne. Ez a 200 amper, ez ilyen ipari felhasználásra lehet szükséges, csak otthonra szerintem az ilyen 120-140 bőven elég, még vastagabb anyagokhoz is. Na nézzük. Na, ennyi, nagyon-nagyon simán viszi. Olyan szinten nézek, mindjárt megmutatom közelről, ilyen 3 mm mély beolvadást csinált a vastag anyagba. Hát ott itt látszik, hogy milyen mélyre beolvadt, ahol itt vége megszakítottam az ívet. Na. No, hát láthattátok, hogy mi az, ami ezt tulajdonképpen fölé emeli az ilyen alap barkács felhasználásra megfelelő kis invertereken. A 200 amperes hegesztőáram szerintem egy barkácsműhelybe ritkán kellhet, de hogyha valamiért olyan munkáid is vannak, ahol akár 5 mm maghuzalátmérőjű elektródával, akár 2 centis vastagságú anyagokat kell hegeszteni, akkor szükség lehet rá, és ez tudja. Meg azt is láthattuk, hogy a Hotstart és az ArcForce állíthatósága is ugye milyen módon befolyásolja az ívgyújtást, illetve az ívnek az egyenletességét. Erre sincs feltétlenül szükség egy alap barkácsműhelyben, de hogyha valaki, ahogy én is, már ezen egy kicsit túl akar lépni, és mindig az adott helyzetnek, meg az ember ízlésének megfelelően akarja ezeket a tulajdonságokat beállítani, akkor egy ilyen gép kell, ami már erre is lehetőséget ad, és így lehet igazából a lehető legszebb, legtökéletesebb, a legtökéletesebben beállított, beolvadású, és ezáltal a legszebb és legerősebb varratokat készíteni, hogyha még ezeket a tulajdonságokat is az ember be tudja állítani. Mondom, tudom, hogy erre szerintem az emberek többségének nincs szüksége, de ha neked igen, akkor ez a gép már tudja ezt is. Már régóta akartam egy olyat, ami azért így túlmutat az alapfunkciókon, de az ilyen nagy világmárkákból egyszerűen az ilyen tudású gépek annyira sokba kerülnek, hogy az nekem, meg szerintem a sok magyar barkácsolónak nem igazán fér bele. Ez viszont láttad, hogy jól működik, és elfogadható az ár. Azt hiszem, ez 110 000-be kerül most. Ez az EV2001 Dig Pro a Weldingertől. Természetesen, mint mindig, a linkjét berakom a videó leírásába. Ott megvehető, nagyon sok visszajelzést kaptam már mostanában
hogy egy csomóan közületek, nézők közül is vettek a Weldingernél gépeket, és elégedettek. Én múltkor nemrég beszéltem velük, és akkor mondták, hogy ilyen 100-ból egy szokott lenni körülbelül, ami így meghibásodik, és garanciában intézni kell, de minden további nélkül megcsinálják, szóval nagyon kicsi arányban hibásodnak meg. Ilyen szempontból is jó, nekem is ez itt van már régebb óta, és teljesen jó, szeretem, azért akartam tőlük egy ilyen nagyobb tudású bevont elektródást is. Na, elég a dumából, remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, kérek egy lájkot, mobileszközről hype-olhatod is, ha még valamiért nem iratkoztál volna fel, amit nem igazán értek, ha egyszer érdekelnek az ilyen tartalmak, akkor most tedd meg, és akkor nem maradsz le a következőkről, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Mind explode, no slow mode. I run through time in a psycho mode. Ride out overload, pulsing fire overload. Insane by design, uncontrolled. My brain